Ó, nézd, pont egy buszéja valóban. Nem már. Ki? Ismerlek. Sőt, videózol. Hello. Anya készül a buliba. Készül ám. Akkor össze-vissza, mint egy És a busz jó van. 12 perc múlva ér ide. Hol a másik telefonom? Ott van fönt. Hol? Ott. Miért oda a sarokba? Azért, mert rápakoltál az asztalon. Igen, ez egy csendélet a Barabás családnál, a konyhaasztalon. Az olvány, zsebkendők. Integesse, hogy szia busz, mert elmentél. Szia, busz, mert elmentél. Jó volt? Jó volt, tökéletes. Zsebkendő, pénztárca. Szia busz. Pull over. Barabás. Másik kabátot. Nehogy abban meg fogsz fagyni. Ebben meg fogok fagyni. Igen, ez egy Barabás szoba csendélet. Ajtó becsuk. Cipőd megvan már? De gyere már, gyere már, gyere már, gyere már! Kéne egy furcsa. Fölvegyem ezt a vastagat. Az jó. Aha, inkább meleged legyen, akkor megkötütő. Úgyis lehullik rólad majd. Ez vékony. Ez így nem lesz jó. Hát veszel rá kabátot, nem? De nem, de hát ott is lehet, hogy nem levenném, és akkor inkább így kardigán kéne, nem ez. A kardigán meg olyan egyszerű. Pápá, busz! Szia, szia, busz! Volna szakasztok. Anya tudja? Anya tudja, hogy a kardigán... A fiú szakasz. Marad kínai. Aha. Milyen kabátot vegyek? De jó, hogy nem. Leszel menj azt, hogy egy-két-három héttel előtte. A nagy zöldet legyen, ez olyan hülyén néz ki. Igyekezzél már, nem akarod zárni. Kabátom! Itt egy Gyula, itt a Gyula. Szevasz, Gyula. Ezt nem vehetem fel, ezt a kis izét nőt. Vedd fel, úgyis leveszed magadról, nem mindegy. Hát oda mész, ne fagyjon be a segged. Ez a lényeg. De azt tudod mondani, hogy mindegy. Ilyen kis... Hát igen, a lányodé, de ne foglalkozz, a melyedet húzd össze, hogy ne fázzál meg. Ne foglalkozz vele, indulj neki. Apa, az öcsém megőrült. Ezt is, akkor az én fiam. Na, igyekezzél már. De becipzározod. Mínusz 114. Csizma rajtad van már. Jaj, nagyon gyönyörű, nagyon szép. Csinálj meg egy kis ötlétséget. Kéne még egy engemaristen berakom a táskámba. Milyen rablás is lesz? Nem, viszont kéne egy zoknit is húznom. Ezt nem mondom komolyan. Ez hihetetlen. És mind zokni? Vagy? Nem. Objektív. Az. Mi történik itt a sejtelmes háttérben? Művésznő színre lép. Menemelt a színpadra. Második felszólítás. Buszvezető már számolja a perceket. Minek kell még egy? Mert ha kiszakad, mert izé alkalmi kis izébe vagy leszek. Cipőben. Hagyjad, majd becsukom, indulj el! Jó. Hogy van? Csizma még mindig nincs rajta. Nincs. Még mindig nincs. Valami leesett, gyerekek.
Kulcsod megvan, mindened megvan. Nincs meg a kulcsom. Elviszem a gyerekek. Hát, gyerekek, ehhez a kabát. De a tini klubban mész, nem? Na, hogy nézett ki? Hát nem mondom. Vegyem vissza másik kabátot? Nem, a sapkát cserélt ki, csak De nincs másik sapkám. Hát de ne a kabátot, a sapkát. De nincs másik sapkám. Egy gyerek is jobban áll rajtad. De nincs. Itt van ez a fülvédős. De én ezt nem veszem fel. Hát de miért? Inkább ezt? Hát most nincs másik. Akkor ezt tedd alá. Vedd fel, nem fog fel, fél tetején nem fog fázni, csak a... Nézd meg, nézd meg. Hát pedig jó lenne, mert tavaly kaptuk tőlem karácsonyra. Királyság. Jaj, Miki, gondolkodjál már. Hogy nézett ki? Hát, szerintem klasszissal jobban, mint abban a sapkában. Csak hátul legyen a sétje. Hogyne. Menjél már, divatom. Várj, meg kell még a Gyönyörű sálam. vagy, úristenem. Olyan, mint a falusi diszkóba mentél volna 80-ba. Te most szórakozol már? Nem, komolyan. Miki, akkor átveszem a Jackie-met. Nem, a Jackie a lényeg. A Jackie tök jó, nincs abban semmi baj. Akkor dobd azt a sálat, úgy, hurka, úgyis lejön rólad minden. Ott kész, ruhatárig bírt ki. Nem fogja senki nézni, az hiszik, hogy beöltöztél farsangra. Nem, komolyan, tényleg jó. Jó a segged is, minden jó, mutasd. Tökéletes, oké. Erős optimizmussal, önbizalommal. Egyet a sok közül. Na csá. Majd hívlak, Bolívia. Puszi. Hívlak. Mennyi. Csá. Ez nem volt fel. Nem, mert tudom, hogy akartál adni. Csá. Azt hitted, lesz ott valaki, mi? Hármasban maradtunk. Na, mi a program, gyerekek? Oké, nagy lelkesedés. Yeah.